Sápi Szilvia vagyok, a csoportban utazunk.hu weboldal alapítója, tulajdonosa. Egy 3 gyerekes édesanya, aki egy olyan vállalkozást épít, ami egyszerre rugalmas, értékteremtő és valós problémákra ad megoldást. A turizmus 25 éve része az életemnek, a szüleim szálláshelyet üzemeltetnek, így közelről tapasztaltam a szektor problémáit. Közben utazásszervezőként azzal is szembesültem, milyen bonyolult és időigényes feladat egy csoport számára ideális szálláshelyet vagy programlehetőséget találni. Innen jött az ötlet, hogy kössük össze a keresletet a kínálattal, egy helyen, gyorsan, egyszerűen. A csoportban utazunk.hu egy olyan turisztikai platform, ahol a csoportos utazásszervezők, például gyerekcsoportok, céges csoportok vagy baráti társaságok könnyen és egyszerűen megtalálják a számukra ideális szálláshelyeket, programokat. Közben pedig a szolgáltatóknak is segítünk, hogy elérjék célcsoportjukat. A weboldal egy éve indult. A további növekedéshez a támogatást 4 területre fordítanám. Az értékesítés bővítésére, egy országos marketingkampányra, szállásadókkal közös videósorozat készítésére, és innovációként egy mesterséges intelligencia alapú ajánlórendszer fejlesztésére. Hiszek abban, hogy a közösségi élményeknél kevés fontosabb dolog van, az én feladatom pedig az, hogy ezek szervezése örömteli és egyszerű legyen. Köszönöm a lehetőséget.